Forog. De hol vannak a kérdések? Kérdez. Beszélj magadról először. Ja. Akkor viszont bekomolyítok, mert nem akarok totál hülyét csinálni magamból. Nem vagyok Megda Márkó. De az új profilképed már biztosan megvan. Az új profilképem az megvan, persze. Jó, hát akkor kezdjük az elejénél. Tóth András vagyok, a No Wales elektronikus projektnek a szülőatya, illetve a Pixel Cranes Alter Rock formációnak az énekese. Az új album, a címe The Waiting Room, 2016. november 29-én jött ki. Az album születéséről, hogyha lehet így fogalmazni, annyit kell tudni, hogy igazából egy 1,5-2 éves procedúra volt. Igazából se eleje, se vége nem volt, mert megmondom őszintén, eléggé olyan az alkotási folyamatom, hogy ha éppen elfog az ihlet, vagy megfog valami, megcsinálok egy számot egy ültőhelyemben, tehát cirka 4-5 óra alatt. De ezek között az ihlet pillanatok között hát több hónapos szünetek voltak. Tehát amikor az előző anyagom, a Lounge Act, ami 2015-ben jött ki, utána eléggé takaréklángra tettem a zenélést ugyan blokk, mert nagyjából abban az időben alakult meg a Pixel Cranes is. Úgyhogy ez egy kicsit elterelte a figyelmemet arról, hogy a saját szóló cuccaimmal foglalkozzak. A koncepció az volt, hogy valami nagyon nyugis, kvázi meghitt zenét akarok csinálni. Tavaly nyáron kimentem a bandatársamhoz, Gergőhöz látogatóba Münchenbe, és ott vettem egy effektpedált, az Electro Harmonix-nak a Super Ego szinti emulátor pedálját. Igazából az adta meg az utolsó löketet ahhoz, hogy be tudjam fejezni az albumot, mert annak a pedálnak köszönhetően nagyon sok ilyen kitartott, kvázi a monoton drónszerű hangot tudtam produkálni a gitárommal. Voltak ilyen délutánok, hogy elkezdtem hűlni a pedálokkal, és akkor ami jött, azt felvettem. Így született meg a lemez kvázi lassan. A címe igazából ez, hogy The Waiting Room, ez pont innen jött, hogy valamilyen szinten arra jöttem rá, hogy akarok valamit így alkotni, akkor arra mindig várnom kell, hogy eljöjjön az a pillanat, hogy létre tudjam hozni, amit így elképzeltem a fejemben, mert máskülönben nem megy. Amióta így foglalkozom a zenéléssel, eléggé így működtem. Úgyhogy. De jó hír, hogy idén is tervezek kiadni egy új lemezt. Ezt annak örömére csinálom, hogy idén már 10 éve foglalkozom a zenéléssel, és ez meg máig kiadatlan demók, illetve B-side-oknak a válogatása. Említetted, hogy a Pixel Cranes egy formáció, tudnál beszélni a formáció többi tagjáról? Igen, akkor el is mesélem a zenekar történetét. A háttérsztori az nagyjából az, hogy a Hungary's Got Talent tehetségkutatóján futottak össze a szálak. Mindkettőnket behívtak a szóló projektjeink miatt. Az ő szóló projektjének az a neve, hogy Sungazers. Az egy progresszív rock vonalon mozgó projekt. És az a lényeg, hogy kezdettől fogva eléggé jól kijöttünk, illetve eléggé azonos hullámhosszon mozogtunk zenekészítést illetőleg. És akkor még ugyanazon a nyáron Gergő mutatott nekem egy szöveget, illetve egy alapot, és megkért, hogy énekeljen fel, és igazából 2 nap alatt fel is vettük. Ez lett az első kis single, amit kiadtunk utána ősszel, aminek az volt a neve, hogy Magány Kalitkám. A történet itt nem áll meg természetesen, mert utána télen kiadtuk az első EP-nket. Itt félig meddig számonként felosztottuk a szerepeket, hogy akkor ki melyik hangszeren játszik. Gergő elsősorban a producingolást csinálta, illetve ő gitározott. Én a szintetizátorokon játszottam, basszusgitároztam, illetve énekeltem. Aztán tekerjünk gyorsan előre, idén januárra.
idén megkiadtuk az első nagy lemezünket, aminek az a címe, hogy Iridescence. Ez igazából egy olyan természetbeli jelenség, ami a bizonyos tárgyakra vetett fénynek köszönhetően ez a szivárvány szín köszön vissza, mint amikor a CD-re ránéz az ember és látja, hogy ilyen szivárvány színű. Ez az irizáló hatás, mert nyilván nincsen szakszerű magyar fordítása ennek a szónak. A lényeg, hogy annak a lemeznek a munkálatai azok is így nagyjából egy év alatt zajlottak le. Ott is voltak 2-3 hónapos szünetek. Gergő leállam vizsgázott, én dolgoztam, tehát nyilván mind a ketten el voltunk foglalva. Szövegek jó részét azt Gergő írta, illetve a producing részét is ismét ő csinálta. Én inkább tényleg az ének és a szintik, meg a basszusgitár, amit úgy csinálok abban a zenekarban. Van 1-2 szám, aminek én írtam a szövegét, de itt inkább a Gergő szövegtémái dominálnak így az eddig kiadott anyagokon. Aztán meglátjuk, hogy a jövőben mi lesz. Most összeálltunk még egy pár szegedi ismerőssel, a Gritta Petivel, illetve a Fazekas Mátéval. Velük most csinálunk egy teljesen homlok ellentétesen, tehát egy stílusban nem megegyező zenekart, aminek meg az a neve, hogy Low Key Collective. Ez meg inkább egy ilyen elektrósabb, táncoltatósabb műfaj. Milyen platformokon érhetőek el a számok? A Pixel Cranes és a Novéz anyagok már meghallgathatóak Spotify-on, Deezeren, Tidal, az összes ilyen anyám kínja streamelő oldalon. Valamilyen módon nyomot hagyott a zenei stílusodon a Japánban töltött idő, illetve a japán tanulmányaid? Ó, abszolút, és akkor meséljünk egy kicsit Japánról is. 12 éves korom óta foglalkoztatott a japán kultúra. Hát nyilván, mint mindenki más, először az anime sorozatokkal kezdődött az egész. Az unokatestvérem mutogatta nekem a különböző Naruto részeket. Aztán 14 évesen még gimnáziumban elkezdtem tanulni japánul, és már akkor megfogalmazódott a fejemben, hogy milyen jó lenne egyszer kimenni oda, és aztán egyetem alatt sikerült is egy ösztöndíjjal kijutni Tokióba 4 hónapig, és az ott töltött idő inspirált arra, hogy megcsináljam a Lounge Act névre hallgató kislemezemet. Ez inkább egy olyan elektronikusabb egyveleg, pár hip-hop dob témával, meg hasonlókkal, de az is instrumentális volt elsősorban. Tehát a Japánban töltött idő az mindenképpen inspirált arra, hogy azt a kislemezt megcsináljam, és eléggé, hogy mondjam, olyan közvetetten olyan keleties hangzásúak is lettek azok a számok. Van például egy konkrét a Koma Station névre hallgató szám, abban voltak konkrétan olyan szinti elemek, illetve ilyen hangok, amik nagyon azt a benyomást kelthetik az ember, vagy legalábbis bennem azt a benyomást keltették így utólag is, hogy keleties, olyan metropolis aláfestő zene. Melyiket tartott fontosabb projektnek? Mind a kettőt fontosnak tartom abból a szempontból, hogy mind a kettő nagyon közel áll hozzám. Nyilván, hogyha fel kell állítani egy ilyen prioritási sorrendet, akkor nyilván a Novézt tartanám az elsőnek, mert az a sajátom, az, amit egyedül csinálok. Kb. 2007-ben kezdtem el foglalkozni a zenéléssel. Igazából az még úgy kezdődött, hogy a nagyanyám számítógépén, virtuál DJ-ben hülyéskedtem pár számmal, így próbáltam remixelni őket, hogy effekteket raktam rá. De aztán, ahogyan teltek az évek, elkezdtem egyetemre járni, meg elkezdtem beruházni a zenélésbe, vettem gitáreffekteket, lett egy saját gitárom, erősítőm, meg felvevő eszközöm, akkor elkezdtem ilyen lo-fi barkács felvételeket készíteni otthon. Aztán igazából mentek az évek, és még mindig ezt csinálom.
Hogy tudnád összefoglalni ezt a zenei stílust azoknak, akik ezt egyáltalán nem ismerik? Induljunk el mondjuk a 80-as, 90-es évekbeli Brian Eno ambient elszállós témákon, és mondjuk kössünk ki a tengerparton a víz morajlásáig kb. És akkor így ezen a spektrumon belül így be lehet lőni, hogy milyen zenét csinálunk. Te szeretnél bármit kifejezni a zenéddel? Bármi konkrétat? Ezt inkább rábíznám a hallgatóságra, hogy ők mit hallanak ki a zenémből. Tehát igazából, hogyha leülök dolgozni egy számon, akkor nincsenek konkrét tervek a fejemben, hogy na akkor ez most így mit fog majd ábrázolni, vagy mit nem. Inkább ezt ráhagyom a hallgatóságra, hogy hallgassák meg, és akkor majd kivált belőlük valamilyen érzést, vagy nyilván nem fog kiváltani semmilyen érzést. Egyelőre azokat a visszajelzéseket kaptam, hogy vannak olyan elemek, amik például egészen filmszerűek, van, ami egyszerűen pszichedelikus, bár ez a szó, hogy pszichedelikus, ez annyira túl van jártatva mostanában, hogy nem élnék ezzel a szóval. Mennyire dominál az énekhang ebben a típusú zenében? Az énekhang ebben speciál inkább háttérbe szorul, az is inkább egy harmonikus elem. Van egy számom az új lemezemről, aminek az a címe, hogy Silk. Effektíve az egész albumon az az egyetlen egy szám, amiben énekeltem. Kb. 3-4 sor összvisz, de azt is inkább úgy próbáltam használni, hogy az is csak egy festőelem legyen, tehát hogy ne lehessen úgy kifejezetten megkülönböztetni, hogy jó, ez egy énekhang, hanem az is csak egy réteg a sok másik rétegre, amit még így rápakoltam a különböző szintikkel, meg drónhangokkal. És igazából én ezeket gondoltam megkérdezni így hirtelen. Feltehetek egy-két olyan kérdést, amit a kedves csoporttársaim terveznek, de... Anyway, how's your sex life? First of all, I wanted to ask that question specifically. You don't need to answer it. Oh, hi, Mark. Oh, hi, Mark. Szóval erről beszéltem, hogy talán az ambientet ez tudja a legjobban leképezni, vagy hogy azt a stílust így, ezt tudná a legjobban elmagyarázni, hogy ezek az atmoszférikus, természetben előforduló hangok. Az egyik felvétel az albumról, aminek az a címe, hogy May 30, az konkrétan egy 2,5 perces, igazából ilyen atmoszféra felvétel volt egy eléggé húzós viharról, tehát ez igazából semmi ahhoz képest, hogy az mi volt. De ott is igazából csak ez volt a koncepció, hogy felvettem, ahogyan esik az eső.